Mélyen a Visotica hegységben vagyunk, Közép-Boszniában, Szarajevótól délre, ebben a tágas kis völgyecskében, ahol egy viszonylag forgalmas miút megy le Konyic fele. És itt mellettem ezek középkori bogumil sírok, amiről tulajdonképpen ez a hely nevezetes. Ilyen bogumil sírokból egyébként sok van Boszniában. A bogumil keresztények etnek keresztények voltak. Mind az ortodoxok, mind a katolikusok üldözték őket. A magyar királyok többször vezettek ellenük keresztes hadjáratot. Aztán amikor jöttek a törökök, akkor a bogumilok fogtak magukat és felvették a muzulmán vallást, úgyhogy a mostani muszlim bosnyákok tulajdonképpen a bogumilok leszármazottjának tekinthetőek. Az úti célunk erre van föl, a Dzsámija nevű csúcs, 1967 méter magasan. Ez a hegység legmagasabb pontja. Kellően fáradtak vagyunk az elmúlt 2 nap után, de a családban ott fönn van, már csak rám várnak. Ezen a füves úton indultak előttünk zágrábi túrázók, úgyhogy abban bízunk, hogy őket követve mi is felérünk a Dzsámijára. Mert hogy itt most tábla és jel az van. Tábla nincs, de jel van, úgyhogy ennek örülünk. Az első néhány száz méter ezen a füves mezőn vezetett keresztül, és a light volt eddig az út. Jel van mindenhol, bár kicsit kopott. Árnyék az nuku, de hogy elnézik, az nem is lesz. Ott fent van néhány fenyőfa, de igazából semmiség. És hát valahol lassan neki indul meredek is. A messzeségben ott csillog az autónk. Itt a kis bucka alatt most indulnak el eszterék. Azok a szemközti hegyek is, ennyivel vagyunk magasabban. Ez se rossz nézet. Picikét fordultunk pár lépést. Szemben a lejjén is a Dzsámija csúcsok vannak, az a tömb, arra kell ma fölmennünk, vagy arra szeretnénk ma fölmenni. És itt szépen a szélén elbattyogunk. Ritkaság, ott van 2 fa mutatóba. Csula tudja, hogy maradtak meg ezen a kietlen tájon, ahol a fűrön kívül hát nagyon semmi nincs, ott is van fönt 1-2 fa. Ott áll 1-2 törpefenyő, de hát itt aztán tényleg semmi nincs. Olyan akár a hold felszíne, csak füves. Ez a füves hold. Nagyon csábító környék. Tényleg nagyon szép. Öles léptekkel közelítünk a Dzsámija és lejjen csúcsok alkotta hegytömbhöz. Nagyon barátságos ménest találtunk itt a fensíkon, a pici kis tómaradvány mellett. Hagyják magukat simogatni. Nagyon aranyosak cukik. Most éppen a fenekét mutatja mindegyik nekem, de ezért nem így volt. Itt van például egy igazi hamisítatlan visocicai gyilkos vadló. Csodálatosak. A gyerekek még kicsit lovaznak. Nagyon élvezik itt a Dzsámija és a lejjen tömében. Ez a lejjen csúcs. És akkor itt van mellette a Dzsámija, amire most fel fogunk menni, hogyha kilovasztuk magunkat. Ott pedig szemben Eszter vár rám egy nagy adag további középkori sír mellett. Fölért egy bosnyák család, így kicsit beszélgettünk, éreztük, hogy honnan jöttünk, hogy hova tartunk. És hát kiderült, hogy teljesen rosszul mondom ennek a hegynek a nevét előttem. Lenjen, vagy valami ilyesmi. Lenjen, Veliki Lenjen. Ott meg szemben a Dzsámija. Oda tartunk, hát a lovakhoz aztán most megint közelebb érünk. Pedig az előbb elhagytuk őket. Visszatekintve látszik csak, hogy milyen eszelősen nagy ez a lapály fensík. Ott szemben pedig ilyen időszakos tó medre látható, van még 1-2 helyen víz, a lovak ott vannak, ahol a víz van. Átbuktunk ezen a kis földnyelven, és azt látjuk, hogy errefele folytatódik egy másik irányba, lefelé ez a fensík, de már jóval meredekebb és jóval kövesebb. Az út pedig szépen közelíti a csúcsot.
Megvan a felfele vezető út. Ciklamászós lesz. Egy kicsit. A jel egyértelműen felfele mutat. Arra megyünk tovább. Meredek, de jól járható az út. Szépen van jelölve. Ilyen kövek között bútácsolunk. Velebitre emlékeztet ez a felfele tartó szakasz. Ebből a sok-sok mészkővel. Azért látszik, hogy kutya kemény ebből a szögből nézve. Sokat jöttünk fel néhány perc alatt, de ez még mindig csak 50 méter, és kb. 200 kell. Valamivel korábban induló horvát csapat most jött szembe, ők már megjárták a hegyet. Kicsit azért úgy tűnik, hogy be van arra fele borulva, de remélhetőleg megússzuk komolyabb eső nélkül. Hát ez a másik oldal. Csodálatos. Hát nem az volt a teteje, ahonnan látszott. Még innen is van még vissza egy jó 10 percnyi séta, de bosnyák családap, aki egyedül jött föl végül, az már föl is ért. Onnan délről jönne némi eső, de nehéz eldönteni. A Visvocica legmagasabb pontján a 1967 méter magas Dzsámiján ülünk, és csodáljuk a déli panorámát. Azt mondta itt az úr, hogy ott szemben az Zelengora, ott van a Velez, és ott pedig a Prenny. Ott meg az eső, ami Neretva völgyében szakad. Ez a legmagasabb pontja a Visvocicának, és innen pont szemben ellátni arra a részre, ahol tegnap előtt voltunk, az a zöld gerinc ott, ami jöttünk, pont szembe velünk pedig a Vitó, és jól látszik az a kis pont is, ahol elérkeztünk a Páricsról a bivakházhoz, majd mentünk visszafele a szállásra, és most már a család teljes egészében megérkezik nagyon boldog Natáliával. Erre hátra pedig itt a hegységnek a Rakitnica felüli része van, ott egy remek kis falu van, lent szívesen kivennénk ott egy kis bivakházat, hogyha tudnánk, hogy jöjjünk föl ide. Van pecsételő? Ó, de jó! Szevasz, Fecse, te vagy a világ legkirályabb csávója, följöttél ide! Na, úgy döntöttünk, hogy gyorsan lehúzunk a Dzsámijáról, mert onnan Neretva felől izgalmatlan nagy vihar kezd jönni. A család már lejjebb van, én gyorsan összepakoltam, ami még szét volt szedve. Arra fele futunk lefele, reméljük azért meg nem ázunk. Ide is ért az eső, jó nagy cseppekben esik, nem lehet beállni fa alá, az tuti, az egyszer tuti. De ott van lent egy jó kis barlang, oda le lehet húzódni. Hú, de jó az a barlangot lent, az ott kemény, ott jó kis barlang van. Egyelőre el is állt az eső, ott azért be van borulva mögöttünk, jön is valami, meg villámlik néha, de itt most per pillanat nem esik, ami nem is baj, mert ezen a sziklás részen kell itt letotyognunk, ami semmivel sem egyszerűbb, mint fölfelé volt, de azért mindenképpen gyorsabb. Ez az a kőtörmelékes nyiladék, amin keresztül föl kell jönni a Dzsámijára. Ha elnézünk keletre, akkor ott szép az idő. Ha nyugatra, akkor nem annyira. Nem könnyű a terep. Innen már közel az alja, és úgy tűnik, hogy süt is a nap. Ilyen meredek, ott megy a jel. Itt kell menni. Szinte függőleges, de azért nem függőleges. A 8 éves és az 5 éves gyerek simán följött, úgyhogy nem olyan veszélyes. Mondjuk ügyesek. Nagy mázli, hogy ezt nem szakadó esőbe kellett letornászni. Még utolérhet minket, de ami most ránk vár, az már ehhez képest egy laza séta lesz.
A lovak most följebb vannak, mint amikor nem voltunk. Kilométereken keresztül semmi jele civilizációnak. Letűntnek, persze van ott szemben a középkori sírok. Ebben a hegységben alig vannak falvak. Ezeknél a Bogomil síroknál tartottunk egy kávészünetet, és most nagyjából majdnem mindenki mezitláb indul tovább. Ezen a füves részen nagyon jó mezitláb menni. Próbáljátok ki, hogyha ilyen helyen jártok, erre jártok. Mondjuk itt Eszter pont az ellenpélda, mert nem akarta levenni a cipőjét. Neki beírjuk a fekete pontot. Most már nagyon régóta jövünk lefelé, és most válik érzékelhetővé, hogy milyen sokat jöttünk fel itt elsőre, milyen hatalmas volt itt a szintemelkedés. És hát ebből a két emelkedőből, illetve az ezeket összekötő fennsíkból áll össze ez a mai túránk föl a Jamiához, ahonnan egyébként nem lenne messzebb elmenni a másik hasonlóan magas csúcsra, azt most kihagytuk, mert dörgött villámot és már fáradtak is vagyunk. Ki tudja, talán egyszer még visszajövünk ide, mindenki visszavágyik a Visoccicában, mert varázslatos hely, fantasztikusan kedves emberek, házigazdánk az csoda pofa. A Visocica egy olyan hegység, ahova érdemes visszajönni, fantasztikusan szép helyszínek vannak. Ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára, Szemek a csúcson. Még egy utolsó tehénsimogatás is belefér a napba, ezekkel a idillikus képekkel, taknyadzó, nyáladzó tehénnel és a boldog gyerekekkel. Búcsúzunk innen a Visocica hegységből.